Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mi van vele, hogy van ő, mit lehet róla tudni. Úgyhogy kezdjünk is bele. Mi újság ezzel a szeretett személlyel, mi van vele most? Mit tudhatunk meg? Úgy tűnik valamilyen olyan külső körülmények akadálya, vagy fogja ő most, inkább így mondom, mert ez nem csak egyszerű akadály, hanem olyan, mintha foglyul ejtették volna olyan körülmények, amelyek már jó ideje fennállnak. Lehet, hogy ez azzal van összefüggésben, akire ez érvényes, hogy az elköteleződéssel van kapcsolatban. Aki már egy elkötelezett kapcsolatban van, akkor ott lehet, hogy ez már szinte foglyul ejtette. Nem önszántávol van abban a környezetben, hanem mint egy fogolyként, ahonnan úgy érzi, úgy éli meg, hogy nem tud elmenekülni. Középen megjelent a gyermeklapja, ez jelentheti azt is, hogy ahol ez érvényes, hogy van gyermek, nem kell kiskorúnak lenni attól, hogy gyermeknek nevezem. Szóval, ahol van gyermek a képben, vagy ahol a gyermek szóba jöhet, ott lehet, hogy az, ami foglyul ejtette, az, aminek ő a rabja. Például, ha ő vállalta, egyszer is kimondta azt, hogy ő majd felneveli, segít a nevelésben, és ezt ő nagyon-nagyon komolyan is gondolta, akkor ez az, ami esetleg őt jelenleg foglyul ejtette. Illetve még az is lehetséges, hogy ezzel a kimondott szóval valaki visszaél, valaki manipulálja őt, és ezt éli meg fogsággyanánt. Ez lehet egy olyan személy az életében, akire akár még mindig felnéz, akit még mindig nagyra tart, akinek a szava fontos a számára, de mégis valahogy fogságban érzi magát általa tőle, ott, ahol jelenleg van, illetve ez a személy lehet akár a szülői családban, vagy származhat akár a szülői családból is, vagy lehet, hogy még onnan származott ez amivel őt foglyul ejtette, vagy amivel őt ebben a jelenlegi helyzetbe kényszerítette. Ilyen nagyon klisészerű az, amikor például elveszi valaki, főleg a régi időkben, de ez még ma sem ritka szerintem, hogyha valakinek elveszi a lányát, vagy férjhez megy, és akkor, de inkább ha elveszi a férfinak, szokták mondani, hogy akkor megígértetik vele, hogy de akkor vigyázol rá, de akkor mindig mellette leszel. És ezek olyan szörnyű mondatok, abból a szempontból szörnyű mondatok, hogyha így a lélek szintjén nézem ezt az egészet, ugyanis ha ez azt jelenti, hogy mindig mellette leszel például, az a halálon túl is mutat. És ezzel, mivel sokan úgy gondolják, hogy az életnek a halállal vége van, és nincsen további következménye, hát nyugodtan tesznek ilyen kijelentéseket, viszont sajnos azt kell mondjam, hogy nincs. Nagyon sok időt töltök azzal, hogy régi időkbe megyek vissza, és ott keresem meg az oldásokat, illetve ott keresem a válaszokat az oldásokra, amiért egy szeretett góc nem tud működni, szeretett góc alakul ki, és nem tud működni egy szeretett valakiben, és bizony nagyon sok ilyesmivel találkozok, úgyhogy ez az, ami ilyen hatással tud lenni, ami például megkötözi és fogolyként tartja ott, ahol van ezt a szeretett személyt. De megnézzük, hogy mit jelent itt ez az ellenség, mit tudhatunk meg erről.
olyan, mintha itt a múltban lettek volna neki vágyai, erős vágyak, nem csak testi, ez itt mindenfélét látok, mindenféle vágyai voltak, és tulajdonképpen ahova most ő be van szorulva, ahol ő most fogolyként éli meg az életét, ezt a szituációt ő maga kérte valamikor, ő maga szerette volna, ő maga önszántából ment oda, és ő maga önszántából volt ott jó sokáig, ami újabban vált csak ilyen börtönné, mondjuk így. Tehát amikor ez nem túl régen alakult át azzá, hogy megakadályozza őt az ő valódi életében. Megnézzük még az özvegyasszonyt. Itt lehetséges az, hogy két irányt vesz itt a dolog. Abban az esetben, ha ő neki most egy elkötelezett kapcsolatban van, és ott esetleg kiderült, hogy van másfajta kapcsolat is, például veled, másfajta kapcsolata, akkor ez a személy nagyon sokat manipulálhatja, nagyon sokat terelgeti, és nagyon sokat szóvá teszi azt a másik kapcsolatot, és hogy amiatt romlott meg az ő kapcsolódásuk, pedig valójában, mint ahogy mondtam, itt ennek a szeretett személynek már egy ideje elmúltak azok a vágyai, ami itt régen még megvolt, minden jellegű, mindenfajta vágya, a testi is, meg a lelki is ebben a kapcsolódásban. Viszont ez a domináns személy a környezetében, ez hát nem így gondolja, illetve nem ezt sugallja neki. És ha nem erről van szó, hogy ő neki most van már egy ilyen elkötelezett kapcsolata, akkor létezik az ő életében, mint mondtam, egy korábbról hozott olyan személy, ha nem él már, akkor csak az emlékeiben, akire ő nagyon sokat gondol, és nagyon sokat próbál beintegrálni a saját dolgai közé, a saját gondolatvilágába, de sajnos az nem passzol azzal, amit most él. Nem passzol, ahogyan ő most van, és emiatt érzi börtönben magát, mert nem tudja szinkronba hozni azokat a régi elveket azzal, amit ő most szeretne, amit ő most gondol, ahogyan ő most éli a világát. Ilyen esetekben nagyon sokszor olyan hozott mintákról van szó, vagy olyan hozott energiákról, inkább így mondom, például amiről az előbb is beszéltem, hogy így oldásokban visszamegyek a múltba, és nagyon sokszor találunk olyan eseményt, akár 6-7 generációval korábban, ami még ma is hat, és ami megakadályozza, hogy ő önállóan és szabadon cselekedjen, és ami megakadályozza azt, hogy ő szinkronba tudja hozni a saját kívánságát azzal, amit ő valójában szeretne. Mert ott van a háttérben ez a valamilyen energia. Olyan, mint hogyha ezt úgy lehet elképzelni, hogy például, amikor egy jó szándékú manipulatív anyuka folyamatosan duruzsolja a gyermekének azt, hogy mit kell csinálni, és ő pedig miután felnőtt férfi lesz, akkor más szeretne csinálni, de nem tudja, hiszen az jó szándékú anyuka az életének első 20 évében olyan dolgokat ültetett el benne, mint hogy egy férfi ezt csinál, egy férfi nem csinál olyat, egy férfi nem érez, egy férfi nem mutatja ki, hogy ő mit gondol, már attól legyen, az olyan legyen férfias, és a férfias férfi az nem sírdogál, ugye ezt is szoktuk mondani a gyerekeknek, viszont igen,
a férfias férfi is tud elérzékenyülni, és ő neki is legyenek érzései. De például ez a személy lehet, hogy pont ilyesmivel küzd, hogy azt mondták neki, hogy nem érezhet, és ő meg majd megpusztul például az érzések súlyától. Na megnézzük akkor, hogy te rád hogyan gondol, hogy gondol-e a nézőre ez a személy, ez a szeretett személy. Megnézzük, hogy hogyan gondol. Hogyan gondol ez a szeretett személy a nézőre? Milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan? Milyen gondolatai vannak? Lehetséges az, hogy a veled kapcsolatos gondolataiban valamiféle változás állt be. Hirtelen és váratlanul olyan, mintha látna téged. Olyan, mintha korábban csak egyfajta vágyálom voltál a szemében, és most, mintha lehullott volna róla a lepel, vagy most hullik le róla a szeméről a lepel, és elkezd téged látni olyannak, amilyen vagy. És ez egy rendkívül jó dolog. Ugyanis a párkapcsolati nehézségek hátterében mindig az van, hogy a másik személyt másnak látjuk, mint amilyen. Mindig rávetítünk valamit, mindig azt hisszük, hogy olyan, mint a tökéletes, vagy hát jó, és hiába jönnek a figyelmeztető jelek, eleinte csak legyintünk rá, főleg ugye az első 8 hónapban, hogyha tovább tart a kapcsolat, akkor ott aztán biztos, hogy a rózsaszín köd az mindent is átír, és minden figyelmeztető jelet meghamisít tulajdonképpen, de olyan, hogy mintha ez a személy, ez a szeretett személy most elkezdene téged látni olyannak, amilyen vagy, a hibáiddal, az esendőségeddel együtt, és ez a vágyait mondjuk átértelmezésre késztetni. Na, nézzük azt, hogy mit jelent itt az utazás. Én azt látom itt, vagy azt érzékelem, inkább így mondom, hogy mikor azt mondtam, hogy ő elkezd látni téged, az nem azt jelenti, hogy tetszik is neki, amit lát. Mert amikor képzeljük el, hogy amikor valakire rá projektálunk valamit, valakire rávetítjük azt, hogy ő ilyen kedves, olyan aranyos és ilyen-amolyan, és amikor elkezd el oszladozni ez a rózsaszín köd a szemünk elől, és akkor meglátjuk, hogy hát bizony nem csak aranyos tud lenni, hanem nagyon bumszli is, és akkor ez így nem tetszik. És olyan, mintha ő neki most ilyen belső küzdelme lenne, hogy ő neki vannak dolgok, ami nem tetszik benned, ugyanakkor meg mégis ott van valamiféle kötődés, a múltból eredő kötődés, ami hát valamilyen módon ott tartja melletted. Na nézzük még itt az özvegyasszonyt. Abban az esetben, hogyha ez az özvegyasszony mondjuk nem téged jelöl, hanem valaki mást,
valakit, akit ugye az előbb mondtam, hogy ő rá nagy hatással van. Az is lehet, hogy azért nem tetszik mondjuk, amit benned lát, mert lehet, hogy hasonló dolgokat képviseltek, mint az a valaki, valaha a személy, az a másik. És ezzel sem szeret ő szembesülni. Nagyon gyakran megesik mindannyiunkkal, ameddig nem oldjuk fel bennünk magunkban ezeket a problémákat, hogy jönnek a kapcsolatok egymás után, és mindegyik kapcsolat valamiképpen emlékeztet az előzőre, valamiképpen ismétlődnek a dolgok. És minthogyha itt azt látnám, hogy ő felfedezte, hogy, hogy te is olyan vagy bizonyos szempontból, mint a másik. És ezzel nincsen semmi baj, mert itt az nagyon jó dolog, hogyha ő már ráeszmélt erre, hogy a kettő hasonlít. A következő lépés az lenne, hogy az lenne a jó, ha az lenne, hogyha ő megérteni azt is, hogy ennek utána kellene járni, ennek a végére kellene járni, ki kellene boncolni, hogy vajon hogy lehet az, hogy ő is olyan, meg ő is olyan. Nekem miért ilyen jut? És akkor ezt, ha kellően sokszor elmondjuk, akkor előbb-utóbb jönnek a válaszok, hogy mi a bennem lévő hiba, hogy miért ilyeneket keresek magamnak, ugyanis mindig mi keressük magunknak, vagyis ő keresett magának egy olyan tükröt, aki azt tükrözi számára vissza, ami benne megoldandó. Az első, hogy hát ő is az volt, nem az első, tehát ő is az volt, aki visszatükrözte, meg te is az vagy, aki visszatükrözi, és ő most, hát ezt még nem tudja, hogy visszatükrözitek mind a ketten őt magát, de azt igen, hogy másképp lát, mint ahogy korábban látott téged. Megnézzük akkor, hogy vannak-e érzései, illetve milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatosan. Milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatosan? Ez a kérdés, milyen érzései vannak? Mit érez? Nagyon sokat filozofál azon, hogy jó veled lenni, szeret veled időt tölteni, akár van, akivel cseverészni is, és abban reménykedett, vagy abban reménykedik, hogy veled tulajdonképpen, amikor veled van, akkor ő a magányát el tudja veszíteni, akkor nem érzi magányosnak magát, akkor minden a háttérbe tud szorulni, és ő hátat tud fordítani annak, amit egyébként úgy magában megél. Tehát az érzéseiben tulajdonképpen az jön elő, hogy te azt jelented neki, hogy te képes vagy az ő magányát feloldani, te képes vagy őt kirángatni abból a bezárkózott állapotából, ahova egyébként ő vissza szokott húzódni. Megnézzük még itt az örvendezést, hogy erről mit tudhatunk meg. És bár úgy tűnik, hogy nagyon meg tudod őt nyugtatni, nagyon jó hatással tudsz lenni rá, mégis fél valamiféle újdonságtól, egy új kezdetről, egy új szintre emelésről, valami a kapcsolatotok megújításától, mégis vannak benne félelmek. Miért van itt ez a félelem? Még erre kérdezek rá. Miért fél itt? Lehetséges az is a félelem okaként, hogy a szenvedély, ami köztetek van, az fél attól, hogy az tulajdonképpen kihúnyt, és fél attól, hogy az nem lesz elég arra, hogy összetartsa a kettőtök kapcsolatát. Igen, az nem is elég alapvetően a szenvedély, és
hogyha nincs mögötte érzés, viszont az maga elég jó jel, hogy ki tudod őt rángatni a magányából. Megnézzük még itt az özvegy férfit, hogy mire jut ő még ezzel kapcsolatosan. Hát az előbb is azt mondtam, hogy hatalmas vihar dúl benne, és most is csak azt látom, hogy ez nagyon fontos neki, hogy te őt ki tudod rángatni a magányából, mert amikor meg ő túlságosan magába mélyed, akkor pedig nagyon is szeretne veled sokat találkozni, újra és újra eszébe jut, hogy mégis találkozni kellene. Viszont, mint ahogy az előbb is láttuk, ott, és itt is a másik sorban is látszik, hogy bizony ő benne ott van a félelem, hogy mi van akkor, hogyha ez is csak ilyen szenvedély alapú az egész. Hát így alapokat látva azért ebben eléggé kételkedem, hogy van itt azért érzelem is, de ezt neki kell tudni. Az nem elég, hogy én tudom, vagy én látom, meg én érzékelem, hanem meg vagy te is, hanem ő neki kell ezt biztosan tudni. Ehhez viszont hatalmas türelemre van szükség a részletekről, és az a türelem az ne olyan legyen, hogy kérdezesködni, meg keresni, bármennyire is divat ez ma, hogy ráírunk a másikra, hagyni kell őt békén, hagyni kell őt magában eldönteni, anélkül, hogy befolyásolni akarnánk. Persze ehhez tényleg sok türelem kell. Na, megnézzük akkor, hogy hogyan alakul a következő néhány nap, egy hét, hogyan alakul a néző és a szeretett személy között a kapcsolat, mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől a következő néhány nap, egy hétben. Abban az esetben, hogyha ő neki van egy meglévő kapcsolata, akkor ott elég sok vita és veszekedés lehet a következő napokban, és aminek az gyökere, ami a múlt, és állandóan oda keverednek vissza, mert hogy valamit a múltban nem oldottak meg, és annak a megoldatlan problémának tulajdonképpen azt hánytorgatják fel, azt újítják fel újra és újra. És ezt bizony minden esetben ez az igazság, akkor, amikor valaki azt mondja a másiknak, hogy megbocsát, de aztán újra és újra előveszi ugyanazt a témát, valójában sosem bocsátott meg neki, és ez nem korrekt. Ez nem egy korrekt viselkedés. Hogyha azt mondom, hogy megbocsátok, akkor bocsássak meg tényleg, viszont ha nem teszem meg, akkor pedig a másik fél, hát tulajdonképpen becsaptam. És itt olyan, mintha itt is hasonló események zajlódnának a háttérben. Ha nem erről van szó, akkor benne játszódik le újra egy ilyen hasonló esemény, hogy ő, ha volt neki már kapcsolata, vagy pedig a szülei kapcsolatát látta, és ennek a folyamatát látta. Ugye mi az előbb is ott volt benne a kétség, hogy hogyan lesz kettőtök között tovább, és olyan, mintha mostanában ő neki ilyennel kellene szembesülnie, és ezen kellene átmennie. Viszont, ahogy az előbb is láttuk, hogy ő kezd téged látni olyannak, amilyen vagy, ehhez viszont nagyon fontos, hogy ezt a múltbeli problémát, ezt ő meg tudja magában oldani. Megnézzük a bosszúságot.
Amiért bosszankodik az az, hogy vannak lelki vágyai, testi vágyai is, de a körülmények, lehet, hogy az anyagi körülmények sem teszik lehetővé azt, hogy ő most találkozzon veled, mert hogy szeretne találkozni, de egyelőre lehet, hogy pont emiatt alakulnak ki ezek a veszekedések másokkal vagy magával. Még az utazást megnézzük. Állandósulnak ezek a vágyak, úgyhogy lehet, hogy egy-két napon belül nem fog jelentkezni, de azért hosszabb távon én mégis azt gondolom, hogy ő fel fog bukkanni, mert itt nagyon érzi azt, hogy ő szeretne veled találkozni, és szeretne jól érezni magát veled. Köszönöm, hogy itt voltatok, és köszönöm, ha itt vagytok, és újra megnézitek. Hogyha valaki személyes konzultációt szeretne, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, illetve az első kommentbe is beteszem, és ott rám tudtok írni, hogy hogyan és mint. Oldás is van, azt is lehet kérni. Mindenkinek minden jót kívánok, amíg nem találkozunk. Sziasztok!